volt. Remélem tudjátok, de disznóvágáskor mindenki boldog. Én meg nem szeretem a grötterhúst, mert nekem úgy van kedvem. Na de nem is ez számít, a napi hírek, hogy csapassátok meg azt a lájkot, vagy kirúgom újra a telefont a kezedből, és ragd le azt a büdös kólát, ami a kezedben van. Na de nem is az számít még most is. Meg nem is az, hogy nem bírok megülni a seggemen. Na, csak nem tudom, mit akartam mondani, mert én elfelejtem még ezt is. Csak tudjátok, ez az semmilyen videókat szoktam csinálni. Gémelés az a büdös életben nem lesz, mert random jönnek a videók. Bam! Na, szóval rakd ki azt a büdös kólát a kezedből, vagy újra kirugom. És nem érdekel. Vagy na, el is baszta. Na, mindegy. Hoppá! Hagyjad, mindjárt. Csinálsz! Videózok, te meg elejted! Rúgd ki. Bum! De hogy lehetsz ilyen szerencsétlen kamerás? Na, tudtátok, hogy amikor nézik ezt a videót, 5 óra 43 perc, 59 másodperc van. Na. Primo! Hey, Jesus! Na, ez is lett volna, barátom. Na. Jó vagy, kebét. Na, nem is ez a lényeg, hanem kapd el videós! Te szerencsétlen, eltört a képe!